A következő póz Urdhva Badangulyászana lesz. Ebben a pózban össze fogjuk fűzni az ujjakat. Az alapállás ugyanúgy Tádāszana. Arra kérlek majd, hogy a jobb mutatóujjat helyezd felülre, a bal mutatóujjad alá, és így szorosan fűzd össze az ujjakat egészen az ujjak tövéig. Kiforgatod a karokat vállmagasságba, kiforgatod a tenyereket, összenyomod a hüvelykujjak hegyét, a vállakat engedd le, nyomd le a sarkaidat, nyomd le a külső talpéleket, húzd fel a térdkalácsokat, emeld a mellkast, és egy belégzéssel lassan emeld föl a karokat függőleges felé. Egy pillanatra nézd majd föl, és nézd meg a két csuklót, hogy egy magasságban van-e. Nyújtsd az oldalaidat fölfelé, nyomd a sarkakat. Aztán lassan engedd vissza a karokat le, visszafordítod a karokat, és most a következő pillanatban a bal mutatóujj lesz felül, úgy fűzöd össze az ujjakat, megcserélve őket, kiforgatod őket, hüvelykujjak hegyét nyomd össze, a kis ujjakat, hüvelykujjakat húzd az arcod felé, engedd le a vállakat, nyomd le a sarkakat, tartsd a térdkalácsokat fölhúzva, és belégzéssel lassan emeld a karokat föl. Megint emeld föl a fejét egy pillanatra, és nézd meg a csuklókat, hogy egy magasságban vannak-e. Nyomd le a sarkaidat, nyújtozz fölfelé magassan. Majd egy kilégzéssel lassan engedd vissza le a karokat, tetszét a kézujjakat, és nyújtsd a karokat a test mellett lefelé.